Sziasztok, ez itt a Kutyinfo Podcast, én Láng Dávid vagyok, és ebben a részben Bomba Gáborral fogok beszélgetni, aki Budapest 14. kerületében, vagyis Zuglóban került be az önkormányzatba a kutyapártos lista második helyéről. Szia Gábor! Sziasztok, köszönöm szépen a lehetőséget! A bemutatkozásodban azt írod, hogy édesapádnak köszönhetően kezdtél érdeklődni az önkormányzati munka, illetve a közélet iránt. Mikor és hogyan történt ez pontosan? Igazából édesapám ugye a 19-es önkormányzati választáson indult el egy saját maga által alapított civil szervezet jelöltjeként, ez az Éjjel Szekszárd Egyesület, és ők egyből egyébként többséget is tudtak szerezni a szekszárdi közgyűlésben 19-ben. Ő volt a polgármester jelöltjük, és most a 24-es önkormányzatin is ő volt a polgármester jelölt. Sajnos egyik alkalommal sem ő került ki győztesen ebből a párharcból, viszont ugye 19 és 24 között azért ők többségben gyakorlatilag irányították Szekszárdot, tehát tudták vezetni a várost érdemben, úgyhogy én is azért nyilván beleláttam, amikor én hazautaztam hozzájuk, akkor sokszor szóba került ez a téma, és ugye engem is elkezdett érdekelni. És mivel én ugye sportmenedzserként végeztem, így például a szekszárdi önkormányzati céggel kapcsolatban, ami ugye a sportot viszi ebben a városban, ez a szekszárdi sportközpont, azzal kapcsolatban azért sokszor kikérte a szakmai véleményemet, meg egyébként más ügyekben is sokszor beszélgettünk erről, amúgy is érdekelt a közélet mindig is, de ez egy nagyobb lökést adott nekem, és akkor úgy gondoltam a tavalyi évben, hogy akkor eljött az én időm is, hogy elinduljak a saját lakhelyemen, ugye Zuglóban egy önkormányzati választáson, mert érdekelt is ez a szerep. Szeretnék is egyébként érdemben tenni helyi szinten a lakókörnyezetemért, tehát hogy ennek ez egy nagyon-nagyon jó módja. Én úgy gondolom, úgyhogy igazából ennek a sztoria nagyjából ennyi. És hogyan kerültél Zuglóba, mikor történt ez, és a helyi kutyapártos csapattal hogy kerültél kapcsolatba? Hát Zuglóval én régebb óta kapcsolatban vagyok, mert több barátom is lakott ott. Én egy másfél éve lakom Zuglóban, egyébként Budapesten már 8 éve élek, de hogy a zuglói baráti társaság miatt azért nagyon sokat jártam akkor is a kerületben, sok eseményen, baráti társaságokkal, sporteseményeken is indultunk, úgyhogy így kerültem kapcsolatba magával, Zuglóval, tehát így mindig is így részét képezte a mindennapjaimnak ez a kerület, és akkor másfél éve oda is költöztem. A kutyapártos csapattal később találkoztam egyébként, mármint a helyi kutyapártos csapattal. Először ugye jelentkeztem passzivistának a tavalyi év folyamán, és először az első klubozásom az a 13. kerületben volt, akkor még ugye azt a Gráf Tomi szervezte, ott voltam először, és utána kerültem kapcsolatba ugye a zuglói csapattal, amikor ugye elindult a jelöltkeresés, de egyébként maga a zuglói kutyapártos csapat nem volt olyan nagy, tehát hogy mi így pont a kampánynak az eleje előtt 1-2 héttel értünk úgy nagyon össze, és akkor lett egy ilyen nagyon erős bázisunk. Mindegyik választókörzetben sikerült jelöltet állítanunk, és összeállt egy ilyen 5 fős kemény mag, hogy fogalmazzak így, akik így a kampányt is nagyon erősen vitték. Ez ugye a Györfi Péterrel, a listavezetőnkkel együtt mi ketten voltunk, illetve másik 3 passzivistánk, és az egyikük a zuglói Nagy Dávid, akit mi igazi Nagy Dávidnak hívunk. Ő az, aki most így a zuglói főszervezkedőnek így a szerepét bevállalta, illetve a Schneider Géza meg a Vas Gábor, szintén helyi passzivistáink, tehát a helyi szervezetfejlesztést azt a mai napig ők igyekeznek vinni. Ebben meg mi természetesen, amennyire tudjuk, őket a Petivel még támogatjuk. Igazából a zuglói csapat nagyon összetartó, vannak külön eseményeink is, tehát például a zuglói kocsmaparlament az egy ilyen nagyon unik zuglói dolognak számít, még így a párton belül is, tehát vannak hasonló rendezvények más kerületekben, más településeken, viszont ezt így mi neveztük el így, tehát van egy ilyen zuglói kocsmaparlament, itt mindig valamilyen közéleti téma kerül szóba, és nem feltétlenül csak a helyi ügyek, hanem mondjuk országos politika, akár mondjuk az amerikai elnök választással kapcsolatban is volt téma, tehát mindig van 3 darab
vagy négy ilyen téma, és akkor ezen egy ilyen 10-15 ember létre szokott jönni. És igazából ez egy olyan fórum, azért hoztuk ezt így igazából létre, hogy egy kicsit a közbeszédet tudjuk javítani, illetve nagyon jól tudjuk, hogy családban, barátok között a politika az mindig egy ilyen, hogy mondjam, szépen. Tehát ez egy olyan téma, ami mindig konfliktust szül, és szerettünk volna egy ilyen safe space-t létrehozni, ahol bárki eljöhet, és mindenféle tabu nélkül elmondhatja, hogy ő mit gondol ezekről a dolgokról. Szerveztünk már ugye szabadtéri grillezést, ugye Zuglóban ez is ígéret volt egyébként, már több képviselőtől is, illetve az önkormányzat részéről is, hogy lesznek szabadtéri grillezők ugye kialakítva. Ezek ugye a mai napig még nem valósultak meg, úgyhogy mindig próbálunk egy olyan helyszínt keresni, ahol alkalmas erre a hely, tehát hogy valamilyen hiánypótló dolgot csinálni, illetve ugye a klasszikus értelemben vett klubozások is ott vannak. A kerület élén váltás történt júniusban, az eddigi polgármestert, az MSZP-s Horváth Csabát a Momentumos Rózsa András váltotta. Örültél-e a győzelmének személy szerint? Én igazából örültem az András győzelmének, viszont ugye most elindult a működés, és egyelőre még nem igazán látjuk, hogy mi pontosan a koncepció. Ugye az alakulóülésen is egy darab olyan ügy volt talán, ami tényleg egy ügy, és nem feltétlenül személyi kérdés, vagy pozíció kérdés, vagy valamilyen törvényes működéshez szükséges döntés. Ez ugye a garázsadónak az eltörlése volt, ezt mi természetesen támogattuk, mert azért ez egy elég elhibázott koncepció volt, tehát hogy azokat a lakosokat büntetni gyakorlatilag adóval, akik megoldják azt saját költségükön, hogy garázst építenek, vagy tartanak fönt, hogy ne a közterületen parkolják az autót. Ez úgy elég értelmetlen volt, tehát ennek a megszüntetésében abszolút partnerek tudtunk lenni. Viszont most ugye az alakuló ülésembe volt terjesztve egy 12 fős hivatali bővítés. Erről mi kértünk előzetesen egy véleményt, mert ugye az előterjesztés nem tartalmazott például mondjuk költségvetési vonzatot, tehát hogy ez pontosan mennyibe fog kerülni, milyen pozíciókról van szó, illetve nem volt igazából semmilyen indoklás arra vonatkozóan, hogy erre miért van szükség, mivel fogja ez segíteni a polgármesteri hivatalnak a működését, vagy hogy mit várunk ettől a bővítéstől, tehát ez egy ilyen furcsa dolog volt számunkra. A bizottsági helyeket is megemelték, tehát minden bizottságnak a létszáma majdnem nőtt, ez plusz 5 külsős bizottsági helyet jelent. Tehát most így egy kicsit azt érezzük, hogy itt megint egy ilyen pozíciósztogatás kezd zajlani, mert ugye a frakció, vagy a koalíció, a többségi koalíció, nekik ugye egy fős többségük van 11 fővel, 4 Momentum, 5 DK és 2 civil Zugló, tehát itt azért ez egy vékony jég, én úgy érzem, tehát a polgármester úr is próbálja megtalálni azt az utat most, hogy hogyan tudja a leghatékonyabban együtt tartani ezt a koalíciót és kormányozni a kerületet. Ugyanakkor tényleg kaptunk olyan választ is, ugye a bizottsági tagságat, vagy a bizottsági helyek megemelését mi azért sérelmeztük, és adtunk is be módosítót, hogy ez ne történjen meg, illetve előzetesen is voltak egyeztetések, de hogy erre is olyan választ kaptunk, hogy most több párt jutott be, stb. Tehát magyarul több azért az éhes száj, ezt látjuk, és sajnos a csütörtöki rendkívüli közgyűlésen is igazából személyi kérdésekről fogunk dönteni, tehát hogy alpolgármesteri pozíciókról, tanácsnoki pozíciókról, illetve az ESZ-nek az egyik vezetőjének a fizetésemeléséről, tehát hogy úgy igazán nem kerülnek még előtérbe az ügyek, amit mi azért is sérelmezünk egy kicsit, mert hogy a kampányban minden oldalról elhangzottak ígéretek, hogy mennyi mindent kellene csinálni a kerületben, és hogy mennyi minden kétes ügy zajlott, de ennek ellenére még érdemi munka nem nagyon volt tapasztalható, tehát kicsit ilyen kapkodás megy, ami véleményünk szerint. Ha tényleg röviden kell válaszolnom, akkor én annak örültem, hogy az András került ebbe a pozícióba, mert szerintem ő alkalmas arra, hogy elvezesse ezt a kerületet. Ugyanakkor a saját koalícióján belül én azt látom, hogy még ő is keresi azt az optimális működést, vagy együttműködési utat a koalíciós partnerekkel, hogy ez tényleg ne bomoljon meg, és hogy irányítható legyen a kerület. Alapvetően támogatóan, vagy inkább konfrontatívan terveztek hozzáállni?
Hát igazából egyik sem, tehát hogy próbálunk konstruktívak lenni, tehát hogy minden egyes alkalommal, amikor kapunk valamilyen javaslatot, előterjesztést, vagy egyeztetést kérnek tőlünk, vagy mi próbálunk mindig egyeztetést kezdeményezni, akkor őszintén elmondjuk a javaslatainkat, hogy szerintünk ez így miért nem jó, szeretnénk részletes indoklásokat látni, tehát mondjuk a hivatali bővítésnél is kértünk indoklást, hogy mennyibe fog ez kerülni a kerületnek, stb., tehát hogy az ilyen alap dolgokat mi szeretjük megkérdezni, mert nyilván ez a dolgunk, tehát hogy a minket megválasztók azok ezért szavaztak ránk, hogy az ilyen dolgokkal ők is képbe legyenek, illetve mi se álljunk olyan ügyek mellé, amiknek mondjuk nincsen meg az anyagi vonzata, vagy alapvetően nem szolgálják a kerület működésének az érdekét. Tehát, hogy nem vagyunk egyébként alapvetően sem konfrontatívak, sem feltétlenül támogatóak, tehát próbálunk konstruktívan hozzáállni ehhez a dologhoz, és tényleg a maximális erőbedobással elvégezni a munkát, amivel minket a választóink megbíztak. És mire számítasz, akár a horvát, akár a megelőző karácsony korszakból esetnek még kicsont fel ezek a szekrényből? 100%, hogy fognak. Ugye az első alakuló gyűlésen meg is szavaztuk a Zuglói ZRT vezérigazgatójának ugye a lemondását, vagy illetve a felmentését. Tehát a ZRT-nek a működésében nagyon sok kérdéses dolog van. Mi egyébként a ZRT 2023-as beszámolójának az elfogadását is úgy tudtuk támogatni azzal a feltétellel, hogy polgármester úr, mint ugye a tulajdonos önkormányzatnak a képviselője, elküldi a mi kérdéseinket a vezérigazgató úrnak, amire ugye még a felmondási ideje alatt igazából kötelessége válaszolni, hiszen beszámolási kötelezettsége van a tulajdonos felé. Ebben egyébként segítőkész volt polgármester úr, tehát ezt az alakuló ülés napján egyébként meg is tette, még az ülés előtt bőven, úgyhogy ezt így tudtuk támogatni. Viszont biztos, hogy fognak még kiborulni csontvázak, mert például az ERT-nél nagyon sok olyan megbízási szerződés van, amiknek így nem látjuk azt, hogy van-e mögötte valós teljesítés. Tehát például 2023 májusa és 2024 júniusa között 15 millió forintot fizettek ki egy egyéni vállalkozónak HR tanácsadásra. Nem tudjuk, hogy ennek milyen teljesítése volt egyáltalán, vagy volt-e, mert erről nincsenek egyébként anyagok, vagy bármilyen elérhető dokumentum, és még sok ilyen volt, illetve a pénzügyi mérleg és a szöveges beszámoló között is azért voltak ellentmondások. Az egyik ilyen nagyon kirívó dolog, amire rá is kérdeztünk, és amit el is küldött polgármester úr, a vezérigazgató úrnak, az volt, hogy a pénzügyi mérlegben ugye az volt látható, hogy 2022-höz képest 23-ban a bérköltségre fordított összeg, az gyakorlatilag 210 millió forinttal nőtt meg, de a szöveges beszámolóban meg az szerepel, hogy voltak olyan munkakörök, például a területi vezetők vagy a karbantartási osztály, ahol folyamatos létszámhiánnyal dolgoztak, és hogy a csoportvezetőknek a bérét is novemberben sikerült rendezni. Tehát akkor nem értjük, hogy mi okozza ezt a bődületes növekedést, és itt egyébként azt gyanítjuk, hogy a megbízási szerződéseknek a megbízási díjai lettek ugye bérköltségként elszámolva, mert ez könyvelés technikailag megoldható. Tehát ugye erős a gyanunk, hogy így lettek ezek a dolgok elrejtve a mérlekben. Úgyhogy biztos, hogy fognak még csontvázak kiborulni a szekrényből. A Sport Kft-nél is a római parti üdülő az ugye haszonkölcsönben van most a Sport Kft-nél. Ott is a volt DK-s alpolgármester, ugye a Horváth Zsoltnak az egyik pártársa, az Agyvarékási pártársa, aki polgármesterjelölt is volt, az ő cégei kapták folyamatosan a megbízásokat 20-30 milliós összegekért az üdülőnek a felújítási munkálataira, de hogy ezekben a szerződésekben sem volt semmilyen ködbér, vagy teljesítésű ütemezés, vagy bármilyen részletes kalkuláció a költségekkel kapcsolatban, és hogy nem védte igazából a szerződésekben sem gyakorlatilag semmi a megbízó felett, tehát a Sport Kft-t, illetve az önkormányzatot. Igen, tehát nagyon röviden, ha össze kéne foglalni egy mondatban, igen, biztosan fognak még itt régi csontvázak előkerülni a szekrényből. És mondjuk ebben az oknyomozó munkában ti aktívan terveztek részt venni?
Igazából ebben mi aktívan részt vettünk eddig is, tehát ezeket a dolgokat, amiket most elmondtam, ezeket gyakorlatilag mi magunktól csináltuk el és kezdtük el, tehát hogy az alakuló ülés előtt már, mikor tudtuk a nyár folyamán, illetve megindultak az informális egyeztetések polgármester úrra, már akkor elkezdtük ugye az ERT-nek a 2023-as szerződéseit átnézni, itt ugye nyilván azért több száz szerződésről volt szó, tehát ezt így a Györfi Petivel, a képviselőtársammal ezt így elkezdtük. Már a nyár folyamán akkor bukkantunk ezekre a dolgokra, tehát nyilván tudatosan készültünk a közgyűlésre, és ebből lett egy ilyen oknyomozó munka. A római parti üdülővel kapcsolatban pedig úgy indult ez a sztori, hogy kaptunk egy lakossági megkeresést, hogy ott ez a helyzet, és hogy nem nagyon történik munkavégzés, hogy egyébként a kerületben is közszájon forog, illetve az új ügyvezető is, mert ugye ezeket a szerződéseket még, amikről az előbb beszéltem, azokat még nem ő írta alá, hanem a megbízott korábbi ügyvezető, vagy az ő feladatait ellátó személy a cégnél, és ő is egyébként konstruktív volt ebben, tehát hogy tőle is kértünk egy egyeztetést, most amikor ezt a podcastet felvesszük, akkor pont egyébként a Peti most ott van az ügyvezető úrnál, és hogy erről egyeztet vele, hogy mi az, amiket mi kiderítettünk, mi az, amit mi látunk, és hogy van-e neki még bármilyen plusz hasznos információja ezzel kapcsolatban, mert nyilván erre is azért költségvetési forrás ment el. Ráadásul polgármesteri döntések, egyszemélyi döntések előzték meg ezeket a megbízási szerződéseket, illetve az összegeknek a kijelölését. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy nekünk kötelességünk erről a lakosságot tájékoztatni, pláne egyébként, ha ők hívták fel a figyelmünket erre. Tehát az oknyomozó munkában aktívan részt veszünk, sőt, egyébként amiben tudjuk azt, abban mi is aktívan kezdeményezőként lépünk fel, de nyilván a lakossági megkeresésekre is ugyanúgy számítunk, és tényleg bárki zuglói lakos nyugodtan fordulhat hozzánk, mert válaszolni fogunk, és mindennek utána fogunk nézni. Kerületi Fidesszel van köztetek kapcsolat? Nincs. Igazából az alakuló ülésen a Borbély Ádám, aki a Fidesznek ugye a polgármester jelöltje volt, ő oda ment a Petihez az alakuló ülésnek a szünetében, akkor én éppen a szavazatszámláló bizottság tagjaként szavazatokat számoltam, tehát én még nem kerültem így kapcsolatba az Ádámmal, tehát nem volt így közöttünk semmilyen egyeztetés, bemutatkoztunk, kezet fogtunk, üdvözöltük egymást, Petivel az Ádám telefonszámot is cserélt, de ezen kívül nincsen köztünk kapcsolat. És Hatházi Ákos, aki ugye országgyűlési képviselőként szintén aktívan részt vesz a kerület életében, és a korrupciós ügyek feltárását is hasonlóan szívügyének tartja? Vele igazából édesapámnak ugye van kapcsolata, mert hogy ugye Hatházi Ákos is szekszárdi lakos, illetve ugye ez nem titok, hogy a családunknak az állatorvosa is ő volt, tehát a két kiskutyánkat, meg amikor a nagyobbik, az idősebbik öcsémnek volt egy kígyója, egy tigris pitonja, akkor konkrétan hozzájártunk, úgyhogy van nyilván közöttünk egy ismertség, de hogy az Ákossal én gyakorlatilag akkor beszéltem először négy szem közt, amikor a választás után engem felhívott telefonon, hogy gratuláljon a győzelemhez, illetve az alakuló ülésen is két szót váltottunk. Akkor is igazából nem volt semmilyen érdemi ügy, csak így odajött, ismét gratulált, megjegyezte, hogy mennyire hasonlítok édesapámra, stb. Tehát, hogy ilyen kicsit ilyen small talk jellegű dolgok vannak, de biztos vagyok benne, hogy lesz vele kapcsolat, meg egyébként, amikor ő felhívott engem a választás után, akkor fel is ajánlotta, hogyha van valami olyan ügy, amiben ő személyesen tud segíteni, ami úgy gondoljuk, hogy már nem önkormányzati hatáskör, hanem magasabb szintű beavatkozást, vagy utána nézést igényel, vagy intézkedést, akkor nyugodtan keressük. Tehát, hogy egyenlőre ez is egy ilyen laza kapcsolat, de bizakodó vagyok ezzel kapcsolatban. És a már említett dolgokon kívül mik a prioritásaid képviselőként, melyik bizottságokban fogsz dolgozni, és mik azok az előterjesztések, amiket mindenképp szeretnél beadni?
Én kettő bizottságban fogok ülni, mint képviselő. Az egyik a Népjóléti Bizottság, ugye ehhez a bizottsághoz tartoznak az oktatási ügyek, a sporttal kapcsolatos ügyek, szociális ügyek, kulturális ügyek, tehát hogy én ezekkel az ügyekkel szeretnék foglalkozni, ezen belül is az oktatás, illetve a sport az, ami az én szívemhez közel áll, ugye abból szereztem végzettséget, ott van szakmai tapasztalatom is, tehát voltam testnevelő tanár, dolgoztam sok évet edzőként, illetve ugye nyilván a TFS múltam is ott van, tehát hogy a sport és az oktatás az, ami az én szívemhez közel áll, tehát ezekben az ügyekben szeretnék egyébként aktívan tevékenykedni. A másik bizottság, ahol ott fogok ülni, ez a pénzügyi bizottság. Ott az elmúlt évek munkatapasztalatára tudok hagyatkozni, ugye itt értékesítésben, kiemelt ügyfélkapcsolatkezelésben dolgozom, illetve voltam projektmenedzser is, de például ugye az értékesítői vagy az értékesítési munkának egy komoly része az, hogy mi pénzügyi riportokat készítünk hétről hétre, tehát ebből a szempontból is azért van némi tapasztalat, nyilván az önkormányzati pénzügyek teljesen más asztalra tartoznak, de bőven lesz újdonság, de hogy olyan bizottságokban akartam szerepet vállalni, ahol alapvetően van valamilyen fogalmam arról, hogy ott milyen munka zajlik. Konkrét előterjesztéseket még nem tudok mondani, hogy mi az, amikkel mindenképpen szeretnék foglalkozni, vagy mi az a konkrétum, amiről szeretnék majd egy előterjesztést vinni a testület elé. Viszont vannak olyan ügyek, vannak olyan témák, amikkel ugye a kampány alatt megígértük, hogy foglalkozni fogunk. Ugye a zuglói közösségi terek, tehát hogy vannak olyan önkormányzati ingatlanok, ahol nagyon jó kis közösségi műhelyeket lehetne létrehozni, illetve mondjuk a nyári szezonban szezonálisan is létrehozni közösségi eseményeket, közösségi helyeket. Most gondolok itt olyanra, hogy a kerület valamelyik részén, ami erre alkalmas, tegyünk föl kivetítőt, amikor mondjuk valamilyen nagy sportesemény van, ugye most itt volt az olimpia, labdarúgó EB, VB, stb. Tehát, hogy ezek az események is olyanok, amik úgy összehozzák azért a helyi közösségeket, és hogy Zuglóban nem nagyon volt arra példa, mint mondjuk a többi kerületben, hogy több helyszínen voltak ilyen kivetítők, sörpadokkal, kisebb mobil vendéglátóegységekkel, stb. Tehát, hogy ilyen dolgokkal szeretnénk foglalkozni, illetve nyilván a kulturális ügyekkel, illetve az önkormányzati cégeknek a munkáját segíteni abban, hogyha új rendezvényeket akarnak szervezni, akár a kerületben lakó diákoknak, fiataloknak, nyugdíjasoknak, akkor ahhoz, hogyha kell az önkormányzatnak a segítsége, vagy kell egy bizottsági vagy testületi döntés, akkor az ő ügyeiket tudjuk ezzel segíteni. Tehát alapvetően ilyen dolgokkal szeretnék majd foglalkozni. És hogyan terveztek beszámolni a képviselői munkátokról? Alapvetően folyamatosan próbáljuk informálni a választóinkat a Kutyapárt honlapján és a saját képviselői közösségi felületeinken is, illetve ugye most szombaton is tartunk majd egy fogadóórát. Ezt ilyen rendhagyó módon mi szerettük volna hétvégére időzíteni, hogy tényleg azért azok a lakosok, akik mondjuk tényleg hétköznap dolgoznak, és nem feltétlenül tudnak munkaidőben megjelenni egy ilyenen, akkor nekik is legyen erre lehetőségük. Képviselői fogadóórák tartásával szeretnénk ezekről beszámolni, hogyha van bármilyen kérdés, akkor tudjanak tőlünk kérdezni, illetve hogyha valamiben a segítségünkkel, akkor ott tudjunk lenni. A saját felületeink, amiket már említettem, illetve ugye nyilván mindenféle ügy és intézkedés, ami történik a kerületben, akár a közgyűlésben, akár a bizottságban, akár más szempontból, ami érinti a lakosságot, arról a saját felületeinken, amihez hozzáférünk, a saját nyilvánosságunkban szeretnénk mindenkit mindenről tájékoztatni, de az e-mail címünk is kint van, hamarosan hivatali e-mail címünk és hivatali mobiltelefonszámunk is lesz, úgyhogy azon is bármikor nagyon szívesen várjuk a lakóknak a megkereséseit, és bármire szívesen válaszolunk. Utcai akciók vannak a tervben nektek most? Vannak, igen. Ugye most a nyári szezonnak a kifutásával így a grillpartik azok most így kifutottak, tehát most a szabadtéri események kicsit vissza fognak szorulni, de a szombati képviselői fogadó órát egyébként egy szabadtéri akcióval, egy kutyafuttatónak a felújításával fogjuk összekötni. Tehát alapvetően a képviselői fogadó órákban is így gondolkozunk, hogy ne csak az legyen, hogyha jönnek hozzánk a lakók, akkor mi válaszoljunk nekik, vagy
vagy tudjuk osztani az észt, hanem akkor tényleg be tudjuk őket vonni azokba az ügyekbe, azokba a helyi akciókba, amiket mi amúgy is csinálunk, mint helyi kutyapártos közösség. Azt még tudni kell, hogy ez a kutyafuttató, ez egy olyan kutyafuttató, amit már egyébként a tavasz folyamán egyszer felújítottunk, viszont most a kutyafuttatónak egy másik eleme az, ami sérült elég durva módon, tehát egy konkrétan egy hatalmas nagy lyuk van az OSB lapon, úgyhogy azt szeretnénk most kijavítani, úgyhogy most konkrétan ez van, illetve más helyi akciók is nyilván terben vannak, október 23-ával kapcsolatban is lesz ugye utcai akció, ez ugye kutyapártos, központi akció is lesz, abban is szeretnénk részt venni, de egyébként mindig próbálunk valami olyan dolgot, ügyet találni, amiben érdemes bekapcsolódni, és ahol van mit csinálni. Köszönöm szépen, hogy eljöttél és válaszoltál a kérdésekre, és sok sikert mindenhez. Köszönöm szépen én is.